Képzeld el, hogy 14 napig nem eszel kenyeret. Nincsenek szendvicsek, nincsen pirítós. Mi történik ilyenkor a testedben? A változások egészen meglepőek. Az agyi köttől és a sóvárgástól kezdve a fogyásig és az energialöketekig. Ebben a videóban most napról napra nézzük végig, hogy mi történik a testeddel, ha 14 napig nem fogyasztasz kenyeret. Készülj fel, néhány változás rendkívül meglepő lesz. Az első és második napon a cukorsok elkezdődik. Az első 2 nap a legnehezebb. A tested hozzászokott ahhoz, hogy a kenyérből és más szénhidrátokból gyors energiát kap. Amint megvonod tőle, a vércukorszinted elkezd ingadozni. Ez olyan, mintha hirtelen elvágnád a szervezet legkedveltebb üzemanyagvezetékét. A glikogén raktáraid, ezek olyanok, mint az energiatartályok az izmokban és a májban, gyorsan kiürülnek. És itt jön a trükk. Minden gram glikogénhez 3-4 gram víz kötődik. Ebből kifolyólag nagyon könnyen előfordulhat, hogy a mérleg akár 1-2 kilóval is kevesebbet mutat már az első napokban. Ez azonban még nem valódi zsírégetés, hanem vízvesztés. De a tested eközben küzd. A hirtelen szénhidrát csökkenés miatt fáradtabb lehetsz, szédülhetsz, ingerlékenyebbnek érezheted magad, sőt fejfájás is jelentkezhet. Ez sokaknál az úgynevezett tipikus kenyérmegvonásos tünet. Kutatások is alátámasztják, amikor a szénhidrát bevitelt hirtelen visszavágjuk, az agy dopamin szintje átmenetileg csökkenhet. Ez az oka annak, hogy erősen kívánod a péksütit vagy a pizzát az első napokban. A tested szó szerint sóvárog a gyors boldogság forrás után. Szóval az első 2 nap olyan, mint egy hullámvasút. A kilók gyorsan csökkennek, de közben a hangulat és az energia ingadozik. Ha ezt a szakaszt kibírod, utána sokkal könnyebb lesz. A 3. és 4. napon belép az úgynevezett ketoinfluenza. Ez egy úgynevezett fordulópont. Ekkor a tested rájön, nincs több kenyér, nincs több gyors szénhidrát. Mit tegyen hát? Elkezd átváltani egy teljesen új üzemmódba, a zsírégetésbe. A májad beindítja a ketonok termelését, és ezek lesznek az új energiaforrásaid a glükóz helyett. Ez nagyon izgalmasan hangzik, de a szervezeted számára egy igazi sok, hiszen évekig vagy akár évtizedekig szénhidrátokon futottál, most pedig át kell kapcsolnod egy másik típusú üzemanyagra. Ez a változás sokaknál kellemetlen tünetekkel jár, amit összefoglaló néven ketoinfluenzának hívunk. Olyan érzésed lehet, mintha hirtelen lelassulna minden. Tompább lesz a gondolkodásod, vagy úgynevezett agyi köd jelentkezhet. Ingerlékenyebbé válhatsz, és hangulatingadozásokon eshetsz át, valamint fejfájással és koncentrációs nehézségekkel is szembesülhetsz. Sőt, még hány inger vagy enyhe szédülés is jelentkezhet. Ezek a tünetek nem azért vannak, mert beteg vagy, hanem mert a tested átállás közben kevesebb nátriumot és vizet tart vissza. Emiatt ásványi anyaghiány is felléphet. Ha ilyenkor nem iszol elég vizet, vagy nem pótolod a sót és a káliumot, a ketoinfluenza még erősebb lehet. A kutatások szerint nagyjából 2-4 nap kell ahhoz, hogy a ketoszid mérhetővé váljon a vérben. Vagyis ezekben a napokban tényleg átkapcsolsz egy zsíralapú energiatermelésre. Szóval a 3. és a 4. nap olyan, mint egy mély alagút. Kellemetlen, fárasztó és tele van kihívással, de a végén ott vár rád a fény, amikor végre elkezdesz új üzemanyaggal működni. Az 5. és a 6. nap a korai alkalmazkodásról szól. Az 5. és a 6. napra a tested elkezdi megszokni az új rendszert. A ketonok már nem teljesen idegenek az agyad és az izmaid számára. A tested elkezdi őket egyre hatékonyabban használni. És hogy ez mit is jelent a gyakorlatban? Az inzulin szinted csökken, ami azt eredményezi, hogy a vércukorszinted egyenletesebb lesz. Nincsenek nagy kiugrások és mély zuhanások, mint a fehér kenyér vagy a péksüti elfogyasztása után. Az étvágyad is elkezd változni. Már nem érzed azt hirtelen, hogy sürgető éhség tör rád, amikor úgy gondolod, hogy azonnal enned kell. Ehelyett a jól lakottság érzése hosszabb ideig tarthat. Nem utolsó sorban a sóvárgások, amik az első napokban szinte elviselhetetlenné váltak, most kezdenek csillapodni. Egy átfogó 2004-es vizsgálat, amelyet az Annals of Internal Medicine közölt, kimutatta, hogy az alacsony szénhidráton élő emberek sokkal hosszabb ideig érezték magukat jól lakottnak, mint az alacsony zsírfogyasztók. Ez a hatás sokaknál már néhány nap után jelentkezett. Persze nem minden rózsaszín még ezen a ponton. Az energiaszint stabilizálódik ugyan, de előfordulhat, hogy kicsit gyengébbnek érzed magad például sportolás közben. Ez viszont teljesen normális. A tested még most tanulja, hogyan éges hatékonyan zsírt.
Tehát az 5. és a 6. nap környékén megérkezel az első nagy mérföldkőhöz. A tested lassan megérti, hogyan boldogulj kenyér nélkül, te pedig elkezded élvezni a valódi előnyöket. Például a stabilabb energiaszintet és a csillapodó éhséget. A 7. és a 8. nap tájékán a puffadás eltűnik. Az első hétvégére végre látható és érezhető változás következik be. A puffadás jelentősen lecsökken. De miért? A finomított kenyér és a pékáru nem csak gyors vércukor emelkedést okoz, hanem vizet is visszatart a szervezetben. Sok embernél ráadásul a glutén és az élesztő is hozzájárulhat a puffadáshoz és a kellemetlen teltségérzethez. Amikor ezek hirtelen kikerülnek az étrendedből, a tested fellélegzik. Ezen a ponton többnyire megtapasztalhatod, hogy laposabb lett a hasad és a mozgások is könnyebbé váltak. Kevésbé feszes és vizes érzet van a testedben, valamint könnyebb emésztésre lehetsz figyelmes. Különösen akkor, ha rostban gazdag zöldségeket fogyasztasz kenyér helyett. És ezek nem csupán csak érzések. Egy 2019-ben a BMG folyóiratban kimutatott tanulmány arra lett figyelmes, hogy a finomított szénhidrátok csökkentése már 2 hét alatt javította az inzulinérzékenységet, csökkentette a gyulladásos markereket és mérsékelt zsírégetést indított el. Az első jelek ebből sokaknál már a 7.-8. nap tájékán láthatóvá válnak. Ez az a pont, amikor sok ember azt mondja magának, na most kezdem igazán megérteni, hogy miért is éri meg kihagyni a kenyeret az étrendemből. A tükörben azonnali változásokat látsz, a nadrágot kényelmesebben áll rajtad, és az energiaszinted is stabilabbá vált. A puffadás eltűnése tehát nem csupán esztétikai kérdés. Ez annak a jele, hogy a tested kevesebb vizet tart vissza, az emésztésed hatékonyabban dolgozik, és a vércukorszinted is kiegyensúlyozottabbá vált. A 9. és a 10. nap az energiaemelkedésről szól. A 9. és a 10. napra valami különös történik, mintha valaki felkapcsolná a villanyt. Az első napok fáradtsága és tompasága fokozatosan eltűnt, helyette pedig stabil, tiszta energia jelenik meg. És hogy ez miért van? Mert a tested mostanra megtanulta, hogyan használja a zsírt és a ketonokat fő energiaforrásként. Ez sokkal kiegyensúlyozottabb üzemanyag, mint a gyorsan égő szénhidrát. Nem kapsz hirtelen cukorlöketet, majd mély zuhanást. Helyette egész nap egy egyenletes, stabil energiát érzel. És hogy mit tapasztalsz ilyenkor? Könnyebb koncentráció, tisztább gondolkodást, eltűnő kajakómát, vagy a sport közben jelentkező magasabb erőnlétet. Egy 2017-es tanulmány az Obesity Reviews folyóiratban kimutatta, hogy a ketózishoz alkalmazkodó emberek jelentős energia és teljesítményjavulást éreztek 2 hét után, pontosan ebben az időszakban. Ez a fázis gyakran fordulópont. Sokan itt döbbennek rá, hogy a kenyér nélkül nemhogy fáradtabbak, hanem valójában sokkal energikusabbak. És ami még fontosabb, nem a cukorra építik többé a napjaikat, hanem egy sokkal tartósabb energiaforrásra. A 11. és 12. nap körül bélrendszeri változásokra lehetsz figyelmes. És hogy ez miért történik? A kenyér, főleg a teljes kiörlésű változat fontos rostforrás. Amikor hirtelen kihagyod az étrendedből, a rostbevitelet könnyen lecsökkenhet, főleg ha nem pótolod más forrásból, például zöldségekből, hüvelyesekből vagy zappehelyből. És hogy mi történik rost nélkül? Az emésztésed lassabbá válhat, tapasztalhatsz székrekedést vagy puffadást, a bélflórád, vagyis a jótékony baktériumok közössége pedig kevesebb tápanyagot kap, így az egyensúlyuk is megváltozhat. Egy 2015-ös áttekintés az Advances in Nutrition folyóiratban kimutatta, hogy ha teljes kijelölésű gabonát hagyunk el az étrendünkből, már 2 hét alatt csökkenhet a jótékony baktériumok száma. Ez megmutatja, milyen gyorsan reagál a szervezetünk a rosthiányra. De van egy jó hírünk. Ha tudatosan figyelsz a zöldségekre, gyümölcsökre, hüvelyesekre és magvakra, akkor ez a szakasz akár pozitívan is alakulhat. Sok embernél elkezd végleg megszűnni a kellemetlen puffadás, és emésztési ritmusa is rendeződik. A 11. és 12. nap tehát egyfajta teszt. Ha okosan helyettesíted a kenyeret, akkor a bélrendszered hálás lesz. Ha viszont csak elhagyod, de nem pótolod, kellemetlenségeket tapasztalhatsz. A 13. és 14. napon pedig az eredmények láthatóak. Elérkeztünk a 2 hét végéhez, és most már tényleg látszik, miért is volt érdemes kibírnod. A mérleg valószínűleg kevesebbet mutat, akár 5 kiló is lemehet, attól függően, hogy mennyi kenyeret fogyasztottál korábban. Az első kilók vízből mentek le, de a 2 hét végére azonban már a valódi zsírégetés is beindul.
A hasad laposabb, a puffadások eltűntek, a nadrág kényelmesebben áll rajtad. Nem csak fizikailag, hanem lelkileg is könnyebbnek érzed magad. Sőt, az energiaszinted stabilabb lett, nincs délutáni kajakóma, a koncentrációt pedig jobb, mint valaha. Nem utolsó sorban még a bőröd is szebbé válhat, köszönhetően a cukor megvonásból következő mérsékelt gyulladásoknak. Egy 2023-as klinikai vizsgálat kimutatta, hogy azok, akik csökkentették a magas szénhidrát tartalmú kenyér fogyasztását, 12 hét alatt közel 2 kilóval többet fogytak, mint a kontrollcsoport, és a leglátványosabb változás az első 2 hétben történt. Ez a szakasz az igazi aha pillanat, amikor nem csak érzed, de látod is a különbséget. A tested bizonyítja, hogy képes vagy változtatni, és kenyér nélkül is energikus, egészséges és magabiztos tudsz lenni. Szóval, megéri 14 napig kenyér nélkül élni? A válasz határozottan igen, különösen ha sok fehér kenyeret ettél korábban. De nagyon fontos, nem minden kenyér az ellenségünk. A teljes kiölésű kenyér tele van rosttal, ásványi anyagokkal és a bélflóra számára hasznos tápanyagokkal. A lényeg nem csak a kenyér elhagyása, hanem a jobb szénhidrátok választása. 14 nap kenyér nélkül képes újraindítani a tested, de az számít igazán, hogy mivel helyettesíted. Te vajon kibírnád 2 hétig kenyér nélkül? Amennyiben a válaszod igen, úgy írd le kommentbe, valamint ha tetszett, amit videónkban láttál, hallottál, úgy kérlek iratkozz fel csatornánkra, lájkold korábbi videónkat, illetve oszd meg barátaid között is. Ha pedig szeretnéd támogatni munkánkat, úgy megteheted a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!